egy igen komoly tátra érkezik elénk. A tátra 603-as, 1975-ben készült, Koprivnicében, 2500 köpcent és V8-as gépen 4 sebességes váltót hordoz magában, nagyon jó állapotban Mihály Ber találkozott ezzel a géppel, és felénk ugye a nagy gépek, a nagy szovjet gépek mellett egy Tátrát is lehetett látni nagyon ritkán. Hogy ment a Tátra ma? Nagyon jó, ma van. És nem tévedtetek el sehol? Nem. És melyik játék volt a legjobb, mire emlékszel, tedd vissza? Jó vagy, gyertyás? Nagyon jó, hát sokan vagytok velük, jól érzitek magatokat? Jó, nagyon jó. Itt neked kényelmes, mert ugye ez egy komoly autó. Nekem a legjobb. Hát itt azért a főnökök mentek meg a nagy nevek, úgyhogy sok van ilyen még? Szlovákiában vagy Csehországban? Nem nagyon, nem. Igen, úgyhogy ez kevésbé. Nagyon szép, nagyon klassz, és hát tényleg ezt is érdemes lesz majd körbenézni. Az itt van a régi idők bólogatós kutyája, ugye dolgozik egyfolytában, és egy régi kis doboz is, vöröskeresztes doboz is még hozzá tartozik, nagyon klassz a régi rádió, ugye minden a helyén van, és tényleg hátul van láttér, úgyhogy lehetett itt a vezetőknek pöppeszkedni. Hölgyeim és uraim, most a fekete Skoda Octavia előtt egy fehér jön el most. A fekete Skoda Octavia 2013-as, igen, a Skoda Octavia 1963-as, tehát pont 50 év van a két Octavia között. Ugye mit változott a világ 50 év alatt, pedig ez csak egy fél évszázad. Miroslav Nagy érkezett ezzel a géppel. A Csehszlovák gép 1089 köbcentis romos állapotban szerezte. 1959-ben gyártották az egykori Csehszlovákiában a Skoda Octaviát. Ugrigyen. A pártnak a másik oldala. Hogy érezték magukat délelőtt? Nagyon jó. Jól ment, mindenhova oda vezette a uraságot? Igen. És mindenképp Skoda Octaviát szerettek volna menni, tehát erre gyűjtöttek? Igen, az kicsit gondolkodás után azt mondták, hogy igen. Melyik játék volt ma a kedvenc, hogy hol játszottak nagyon jól délelőtt? Az a kerékcsere. Kerékcsere, jól ment akkor. Oké. Okay. Hát egy Skoda 50 éves, gratulálunk hozzá, és kívánunk egy jó ügyességi versenyt is. És egy újabb Skoda, néhány szó erről a gépről. Hát ez egy kicsit öregebb, mint az előző, ez 59-es évjárat, és ez a szuper, tehát ez a nagy motoros vezetés. Igen, ez a nagyobb. Jól ment a nagy szuper? Jól bírja a dolgokat, úgyhogy teszi a dolgokat. Csarra ment, amerre jó felé vezette? Így van, jó. Jó irányba vezettek, mindig jó irányba vezetnek. Ez egy nagyon fontos dolog a rally versenyben. Délelőtti 4 település között melyikre emlékszik vissza? Igazából mindegyikre kellemes volt mindegyik. Hol volt a legjobb? Szerintem a kerékdobálót. Igen, az 54 sikerős. Köszönjük szépen, most megnézzük akkor a kicsit öregebb, kicsit nagyobb motorú Skoda Octavia, hogy megy. Igazából itt a 4 településről beszélgetünk mi, ahol a rally megfordult a mai napon, ahol nagyon-nagyon sokan jól csinálták, és nagyon-nagyon sokan azért kicsit belegabajodtak a feladatokra, de mindenki úgy érzem, hogy jól van, és tetszik neki a mai nap. Úgyhogy már is megyünk tovább. Thank you.
Hölgyeim és uraim, 17 órakor, tehát Klausmann Viktort és Kollár Lajost várjuk, aki Kispéter hegymászó.